Így kezdjük a reggelt. Egész jó kezdés. Kb. 2 órával el vagyunk késve, de még el se indultunk. Fölkeltünk fél 5-kor és vár az SMS a telefonba, hogy a tréleres nem tudja adni az autómentőt, amit béreltünk. Ezért szereztünk egy utánfutót nagy nehezen, körülbelül 7 órára, fél 8-ra szombaton. Következő mivel húzzuk, BMW-vel el lehet vinni. Kiálltunk a BMW-vel, de a BMW-vel csak a Molkútig jutottunk és ott megállt, úgyhogy elkezdtük szétszedni a kúton. Az képest, hogy 6:30-kor találkozunk, 7:00-kor már izzó gumikkal tartunk. Mennyi az idő? 8 óra múlt 7 perccel, és idáig jöttünk 2,6 kilométert. És nem erőlt a BMW. Nem, és cigér, már megfugyozni. Te jössz? Aha. Menjünk már akkor, adjál már neki pénzt, azt menjünk. Adjál már pénzt. Hozzá azt amúgy is tudé. 2 cigit, szóval 4 cigit. Ennyi? Persze. Hiába gondoltam. Az ide! Gyári meg! Mennyibe kerül? 15 000. Akkor jó lesz vagy 2 hétig, nem? Szemléltetném a problémát. Na, mutasd! Amúgy ez azért van, mert a koszó eltépte. Mert ott voltunk a műhelyben, mondtam, hogy zöld, erre oda ment, és hát ezt úgy kell megnézni, hogy jó, hogy megrángatod. És megfogta és megtépte. Látom, a Bárdiba vetted. Igen, Bárd is. Persze, Bárdiba élünk. Ez ilyennyi. Vagy megkérdezik, mit csinál? Hát Próbálj kell lopni, csak leszakadt a testkábel. Azért benézik a számít szerintem. Ki? És? Hát most mit csináljak? Ja nem, az asztalt nézik, hogy ott ki van kaján. Egy szendvicset. Szóval nagy nehezen sikerült elindulnunk, kisebb BMW akadályokat leküzdve. Már hamarosan megérkezünk az eseményre. Sajnos a Sitkázot fogjuk megbüntetni a BMW hibáiért. Nagyon kapni fogsz, előre is bocsi, ott hátul. Igazából nem soká megadjuk, ami jár neki. Love is sacred, love is kind, but love is only a state of mind. It's in your heart and in your soul, where nothing hurts like letting go of all you had, go of all you want, and surrender to a higher cause. We will jump straight over the field. I know it's right, oh baby, this is how I like to feel. Te hülye, már 2 perce felném mész! Azt hittem van még! Nem vitte a sapkámat, amikor nagyon akkora szög van. Kresszánéban nincs szög és nagyon rossz. Hey. Kellett? Kellett, jó a szág. Meg a kormányszög. Gyári emészet ehhez képest egy fos. Még a konversszoros is. Ennyi? Csak a Sitkár? És csak a BMW. Csak a BMW. Dehogy, tudod. Nem gondoltam. Na jó van. Gumizok egyet, aztán kijön. Csak a BMW. Jó volt a tesztkör? Bassza, rég mentem keresztbe. Tetszett. Felállt a kuki? Hát félkemény lesz a pisztoly. Még azért a 6 henger jobban viszi. De melyik 6 henger? A JZ vagy a BMW? Hát, nem tudom. Le kellett volna hozni a BMW-t. In the afterlife, and if we don't, this is how we need.
igen. Itt varázsló f***án a néger kurva bazd. Robi, vigyál már sört! Ez kinek a telő, mert most lesz benne egy felvétel. Behind the scenes. Hogyan készült, ahogyan készült. És akkor kamerával veszik azt, ahogy valami gép csinál Na valami. úgy várja, ez itt mi? Ez a beszéd! Szédülök! Te is vagy baszva! Sörfekkel van! Az újra már vezényünk! Azt hiszem buktam a búcsú körömet. Hátrésztem, láttam ezt, így azt gondolom, hogy lejjebb húzom a fejemet. Nagyon. Pont egy olyan fél méter lózom, és csak a tetőn fölül szerintem, hogy így összehúztam a nosit. Szóval vigyázz vagy. Aha. Azt szeretném, hogy szakmalasról a minimál volt egyes. Az meg nem vitte. A minimál volt a probléma. Igen, majd egy kicsit porszívózni szerintem. Ennyi! Ennyi! Várjál, számszerűsítsek. Van egy a BMW-be, és én ittam 2. Az 3. Az összes többi ti voltatok 2-en, meg ha kapott a betes. Nem, Ricsi is ívott szerintem. Én nem ittam, én a Robiéból ittam. Én ittam ő felett. Szabi is ívott lefele is, meg fölfele is. Én 2-t ittam. Akkor az már 5, te ittál hely? Ittam én is. Mennyit? Azt hiszem, hogy 3-at. Az akkor 8 el a 24-ből. 16-ot ijetek. Abból te mennyit ittál? Én szerintem egy 6-ot bevertem. Akkor az 10, mínusz annyi, és annyit hívott. 4. Az csak 6 hely.
6 helt ittál, meg. De én egyet ittam otthon. Az Fél 6-kor. Ja, én is egyet otthon elindultam. De meg ő is volt meg egy Red Bullt is. Ne, ma már nem kell. Még a kúton. Jó, mondjuk a Red Bull az 500 forintos árával, az fölér legalább 4 darab Szerintem hellel. egy dupla feketét menjünk, azt én Tényleg menjünk az egyik presszóba. Na, tehát akkor lényegében... Tényleg ott volt, ha kis faluban voltunk, ott van majd 12 darab presszóban az 1 kilométeren. A Jani Csicska nem is volt 9 felt. Ja, az csak itt menősködik, hogy ő még lábon meg. 8. Még itt gizzázom meg. 8 hell. Még a BMW-ben van egy, azt számoltad? Tiéd az 6, meg egy reggel az 7, az csak 7. Ez király. Bocsánat, akkor 7-et ittam meg az én Csak 7 felt hívott ma. Akkor még egy felet ihatsz, ott van egy bontott a Amúgy is megkezdve kéred. Nem. Mondom olyan zöldet, húzok ide kabát. Na, a kabátomat, ezt a te húzat hogy gyártják? Már reggel beszélni is az jössz, és